hagymárkarikákat fogok csinálni. Először ezzel kezdem. Picit megsózom. Így. A velisztezett hagymakarikákat vajon megpárolom, illetve meg fogom picit pirítani. Ez fog majd menni a specla tetejére. Ja, még lehet, hogy nem is mondtam, hogy kézes specla készül, ház specla, dialekt szempontjából így mondjuk. És egy kicsit a bajorországi típus, mert nagyon sokféle van. Így. A kevésbé barnultakat húzom középre.